Mindegy, merre jársz. Mindegy, mit csinálsz. Mindegy, miben hiszel. Egy valami összekapcsol mindannyiunkat. Hiszünk a jövőben. Ezért akarunk fejlődni, ezért vannak álmaink, ezért tervezünk hosszú távra. Egy emberöltő óta azon dolgozunk, irányt mutassunk egy folyamatosan változó környezetben. És ha szükséges, fogjuk a kezed, amíg bizonytalan vagy. Láthatatlan, de aktív segítői vagyunk a növekedésnek. Hogy új lehetőségeket teremthess, adhass és kaphass, új utakon járj, új falak között tanulj, dolgozz és álmod tovább a jövőt, ami sokféle lehet. Fenntartható, innovatív, értékálló, olyan, ami nem csak neked, de másoknak is jó. Mi jelen vagyunk, veled, érted. Továbbra is készen állunk arra, hogy többé váljon ez a világ körülöttünk, és benne te magad.